Jó. Hogy van? Hát jobban van, mint tegnap, de amikor ide jöttünk tegnap, akkor azt mondtuk, hogy tud repülni, mert előző este még fölrepült a plafonig, a Csillára. Másnap reggel meg a földön találtam, és azóta csak ilyen 20 centiket tud fölfelé repülni, meg neki megy dolgoknak. De pont mielőtt elindultunk, akkor egy kicsit, mint hogyha kezdett volna jobban lenni, oda ment egy olyan helyre, ami puha is, ahol tegnapról maguk voltak, és akkor magától kezdett eszegetni. Tegnap délelőtt még nagyon féltettem, hogy nem marad meg. Persze, kezdjük meg, hogy nekem. Mert alig evett, délután viszont már jó, az ő adagja 20 kukac volt, 10 kukac, meg volt 30, és tegnap megevett 3-4-et. Ma megevett 2-t, de szóval már picit teszik magától is. Jó. Most már úgy érzem, hogy megmarad. Csak azt nem tudom, hogy például akkor, amikor leesett, ugye, akkor éjszaka a baj után, ugye akkor vajon történt-e olyan baja, hogy a röpképességét, vagy csak az erőtlenség, vagy a fertőzés az, ami a röpképességét befolyásolja ez? Még a sebét kitakarítjuk, jó? Hát erre azért nehéz válaszolni, mert ugye meg kéne ahhoz röntgenezni. De mindjárt megnézzük a szárnyait, jó? Hogy ezzel mi van. Utána vettem csak észre, az már tegnap, mert ugye az első életem után nem, hogy tényleg van olyan szárnytolla, ami hiányos lett. A farkatolla is, az egyik hosszú evezőtolla is. Nem tudom, ezek kinőnek újra? Elvileg igen. Verék. Fordítsd meg, hadd nézzem meg a szárnyait. De nincs törés, ez jó. Másik oldal. Még egy picit az ugrálásnál is mitrosán tütődik. Azt megértem, a hasonló sérülés. Itt nem érzek törést a szárnyakba, jó? És a farktól hiányzik. Hát azok majd rendeződnek. Itt igazából, ha eszik, akkor előbb-utóbb összeszedi magát, meg vissza fognak jönni majd a izé és a tolla is. Addig meg foglalkoznak vele, jó? Ajaj. Dobozt tegye rá, akkor nem repül ki. Igazából a vállamú szeret aludni, úgyhogy már lassan mindent úgy csinálok. Na tessék, jó van. Nem, attól féltem, de adjon tanácsot, abban féltem, hogy amikor látom, hogy röpülni készül, és még tudom, hogy nem tud röpülni. Hogy már megüti magát, így van. Megüsse magát, úgyhogy tegnap egész nap. Van egy ilyen kapucnis kabátja, és abba fészkel. Bárhova megy, honnét nézik kifele mindegy ilyen kis madár. De akkor én nem látom, hogy akar repülni, úgyhogy ez... Igen. Ja, hát adjanak neki egy kis időt, azért ennek a traumának meg kell, hogy gyógyuljon, és akkor majd utána javulni fog. Arra lesz esély, hogy ő még vadmadár lesz? Vagy kell neki otthon keresni, ma hajnalban azt néztem, hogy hol lehet úgy... Erre kevésbé tudok válaszolni, először épüljön föl, aztán majd a jövő héten akkor átbeszéljük, hogy hogyan tovább, de induljon meg az evés, induljon meg a jólét, aztán hogyha jól érzi magát, akkor megoldjuk, jó? És próbálunk akkor majd segíteni, van itt ilyen ismerős egyébként, aki madarakkal foglalkozik. Igen. A kollega is, meg van kapcsolatunk a madárházasokkal, tehát hogyha összeszedte magát, akkor majd találunk valami megoldást fel, jó? Mi a panaszunk? Egy csipegő értség. Látták, hogy hol? Elől az arcát. Jó. Mérek először egy hőmérsékletet, jó? Fogjuk a kis fejét. Jó, 38,9. Még belefér csiklés után. Jó, ráhallgatunk a szívre, tüdőre.
Jó, szívtüdő rendben van, nem hallok zörejt. Kicsit szaporod, az meg nálunk a rendelőben normális. Fordítsuk ide az arcát, és akkor hadd nézzem meg, hogy... Látták esetleg melyik oldal? Vagy arcon belül volt? Pofát csipett? Hol csipett? Olyan, mintha valamerre erre csípett. Ó, te, látom. Jó, most a kérdés az, hogy engedél nekem, itt előcsipte meg az orra alatt, látom. Hogy engedél kivenni. Gazdi rögzíti a kis fejét? Hogy? Mint az előtt Aha. jó volt? Itt van-e? Kész. Igen. Jó, szerintem hogy jó volt az. Igen. Jó, kap egy gyulladáscsökkentőt, fájdalomcsillapítót, azt túl vagyunk rajta, jó? Jó, szerencsére nincs allergiás reakció, nincs anafilaxiás reakció, úgyhogy csak egy kis fájdalom van, ami a csípésből ered. Fontos. Ez egy fontos kérdés. Mert az ételallergia az egy... Meg a pópokra vagyunk a Mennyi a súlyunk? 6, 5? Hát ilyen 5 kiló. Na, akkor gyere ide, kiskutyám. Jó, te nagyon ügyes vagy. Jó van. Kösz. Jó. Figyelik, ha eszik, iszik, működik, akkor nincs teendő. Hányás, kedvetlenség, remegés esetén jelentkeznek, jó? Én úgy gondolom, ez már kis eséllyel lesz, de az ördög nem alszik. Jó, köszönjük szépen. Hol van a varratunk, Zsuzsi? Hason. Akkor le kéne fektetnünk. Oké. Igen, le kéne fektetni. Úgy. Vagy emeljük föl, az is jó. Úgy. Azaz. Ez jó. Most már jó. Csak azért gondoltuk, hogy pár szót elmondunk itt a nyulaknak az ivartalanításáról, mert ez azért vidéken egy érdekes kérdés. Van egy-két tévhit, meg egy-két fontos dolog, amit mindenkinek érdemes tudnia. Ugye itt Szofi Nyuszival érkeztek, Szofi kicsit több mint 2 éves, ugye? Igen, majdnem 3. Majdnem 3, igen. No, hát akkor Szofiból induljunk ki, igazából ugye 3 dologról szeretnénk nagyon röviden beszélni. Egyrészt a nyulaknak a ivartalanításhoz történő altatásáról, magáról a műtétről, meg az előtte-utána történő etetés, itatás, egyéb kérdéskörről. Ugye nagyon röviden a altatást elmondva, tehát az a lényeg, hogy ugye vidéken mindenki arra számít, meg azt keresi, hogy hol van altatógázos altatás. Ugye ez egy nagy előnye például itt a mi rendelőnknek, de azért ez elég sok helyen elérhető. Ezt érdemes is kipuhatolni, megkeresni, hogy hol van altatógázos altatás. Ugyanakkor nyulaknál még több fontos dolog van, főleg a nőstény nyulaknál, hogyha ovariohiszterektómia történik, tehát hogy a méhet is el kell távolítani, tehát egy nyúlnál, amelyik 1 évesnél idősebb, ennél ez a bevett módszer, ugyanis a nyulaknak a méhében nagyon sok elváltozás lehet. Tehát folyamatosan ivarzanak, a méhbe kialakulnak különböző daganatok, különböző növedékek, a méh vérezhet, ezért tehát minden esetben, hogyha egy nyúl 1 évesnél idősebb, eltávolítjuk a méhet is.
Most emiatt a nyulaknál nem csak az a fontos, hogy izofurángázzal altassuk, de egy nőstény nyúlnál valamiféle premedikációt is alkalmazunk, mert az izofurángáz az önmagában az altatásnál a fájdalmat nem csillapítja. Jó, ez az első dolog. Másik az, hogy azért egy ilyen nyuszit illik vénakanüllel ellátni, tehát kapjon infúziót a műtét alatt. Nagyjából az altatás röviden ennyi. Ettől kezdve tényleg, hogyha a kollega ilyen jellegben dolgozik, meg gázos altatást alkalmaz, ami egyébként a nyulaknál nagyon jó, akkor tényleg bárki megfelelő lehet az országban, csak azért ennek járjunk utána. Na most a másik kérdés, hogy nyuszi ehet-e műtét előtt vagy sem. Ugye Szofinál is nagyon jól látszik, tele van szénával a hordozó, hát ez ennél jobb nem is lehetne. Egyen nyugodtan, sőt, tehát a nyúltól nem szabad megvonni a takarmány, nincsen koplaltatás, egyen a műtét előtt is. Ez kell ahhoz, hogy a belik mozogjon, ugyanúgy a műtét közben is fontos, az általános állapotok szempontjából, meg a utókezelés, meg a felépülés szempontjából is nagyon fontos, hogy a nyulat folyamatosan egyen. Na most ehhez még egy aspektus, most érzem Szofinak ezzel kapcsolatban, hogy egyébként a gyomrában érzem a tartalmat, tehát ugye evető, alkalmas egy ilyen műtétre. Másik dolog, műtét után, tehát egy nyulat nem úgy engedünk haza, ezt is érdemes megkérdezni a kollégától, aki végzi a beavatkozást, hogy a nyúl ébredező félben van, és akkor majd a gazdi otthon kínál fel neki tápot, szénát, aztán majd eszik. Nem, a nyulat úgy kell hazaengedni, hogy előtte megetetjük. Tehát a műtét után a nyúl teljesen felébredt, fecskendőből megetetjük, illetve megtanítjuk a gazdit, hogy olyan kell fecskendőből etetni, hogy a nyúl a műtétet követő pár napban nem enne. Na most még, amit Szofinál kitapintunk, vannak-e bogyók a vastagbélbe, az is nagyon jó jel lehet, hogy működik szépen az emésztése. Jó, már pedig azért ilyenek vannak itt Szofinál, úgyhogy ez teljesen megnyugtató. Na, és akkor még egyetlen egy kérdés, ugye erre már félig meddig kitértem az elején, ugye a nyulaknál ovariohiszterektómia van, tehát a méhet is eltávolítjuk, ez nagyon fontos, tehát ezt csak így érdemes egy évesnél idősebb nyuszikban, úgyhogy ezt is érdemes a kollégával megbeszélni, hogy milyen beavatkozásra készül. Ezen túl tényleg mindenki válassza azt, aki számára szimpatikus országszerte, de gyakorlatilag ez, amit fontos tudni a nyulakról. Jó, és akkor még amit még Szofinál elmondunk, hogy ugye oltást, műtétet, minden egyebet megelőzően azért egy teljes vizsgálat szükséges nyulaknál, megnézzük a fogait, áttapintjuk a hasát, egyébként Szofi nemrég volt oltáson éppen, úgyhogy tudjuk, hogy van egy kis gyanús fogcsipkéje, de azért belenézünk a szájába, hogy most is minden rendben van, a gazdit megkérem, hogy akkor fogja meg a nyulat hátulról, aztán átvizsgáljuk a fogakat, hogy megvan-e még ez a csipke. Viki, megnézed ott a korlapba, hogy pontosan hol volt? Nem emlékszem már, hogy... Aha, szerintem megvan. Aha. Bal vagy jobb oldal? Fölül, alul? Aha, igen, itt azért vannak kisebb, még életlenek mondható csipkék jobb alul, úgyhogy ezekből reméljük, hogy egyelőre semmi gond nem lesz. Jó, úgyhogy igazából Szofinál még egy hőt mérünk. Egyébként egy kicsit túlsúlyos, ezt azért tudjuk, meg ismert dolog. De már a legutóbb átbeszéltük a takarmányozást, de erre most nem térnénk ki. Jó, 39-6, hát ez a rendelői körülmények között egy stresszes nyuszinak tökéletesen megteszi, de igazából 40-ig teljesen jó tud lenni. Úgyhogy igazából Szofi minden szempontból készen van a műtétre, aztán a lényeg az, hogy akkor ahogy beszéltük, hogyha ez így megfelel, akkor hát itt szerintem kora délután egy 2 óra tájékán lehet majd érte jönni. Jó? Rendben. Egy ivartalanított kutyus, akit avval hoztak be, hogy beleivott a kútvízbe, és azóta nincs jól. Na most itt van az, hogy mit ad Isten, ivartalanított állat esetén gennyesmétgyulladásunk van, ami azért nem egy gyakori eset. Főleg úgy, hogy ezt a kutyát állítólag 6 hónapos korában már kiivartalanították.
Úgyhogy most következik egy méháltávolítás is, így, mint tudom, 6 vagy 7 évvel az ivartalanítás után. Borzasztóan ritka, tehát ez 1 a 10 000-hez, de van. Na gyere kis cicám. Tudod te enni? Nem hiszem, de amikor zörgött az acska, akkor fölugtam. Oké. Raktunk neki egy nyálaskát. Most mondtam, hogy van olyan tubusos cuccot, amit úgy belenyomok a szájába. Azt adunk. Jó. Egy balesetes cica, törése van koponyánál is. Jó, megnézem még a röntgenjét. Meg fogod addig, Lili? Oké. Mákasérülése, gerincsérülése nincs. Na most ugye itt az elsődleges az lenne, hogy egy kicsit stabilizálódjon. Most ahhoz, hogy exakt választ tudjunk arra mondani, hogy hol és mi van pontosan széttörve a fejem, a röntgen az sokat segít, de igazából a CT lenne az, ami megmondja. Mert ugye azzal meg tudnám mondani azt 3-dimenziós képpel, hogy mi a helyzet. Minden esetre itt ugye egy fog az elment vadászni. Valószínűleg itt az állkapocs is sérült, mert a harapása nem megfelelő. Nem úgy záródik a... Aha, ez is el van törve. Tehát itt van egy állkapocs szártörés is. Ezt is meg kéne tűzni. És itt a járomív mellett itt van valami repedés, amit néztem, és az összefüggésben lehet az orr, illetve az orból jövő vérrel, meg abban, hogy a szem mellett is jött vér. Na most ugye ezeket akkor lehetne megoperálni, hogyha annyira stabil, hogy az ember meri altatni kellően mélyre. Most az a kérdés, mert azért itt ezen a részen mi sérült, mivel egy napon most már túl vagyunk, valószínűleg az agya az meg fogja úszni kisebb sérüléssel. De az, hogy ezeket itt milyen módon tudjuk megoldani, meg esetlegesen a szemmel lesz-e később gond, azt nem tudom, az állkapocs az viszonylag könnyen helyreállítható. Azt egy úgynevezett Amman műtéttel szoktuk meg, gyakorlatilag megtűzöm, és utána egy szerplázsdróttal összetekerem, és akkor onnantól kezdve egy fogszabályzó az megtartja. Az lenne az első, amit meg kéne csinálni, de el kéne oda jutni a cicának, hogy elkezd mondjuk legalább folyékonyat önállóan enni, van vizelet, van vérsár, egy kicsit stabilabb lesz, és akkor szerintem jövő héten ezzel tudunk utána foglalkozni. Jó, most adok neki infúziót, Lili, őt hátra viszitek, és akkor kap infit, meg akkor elmondom az Ilcsinek, hogy mit kell beadni. Jó? Meg a hátra megyek műteni. Jó, de lifeg az állkapcsa is, tehát, és mondom, itt van még egy repedés, szerintem úgy így kapta az ütést ebből az irányból. Aludnan, igen, aludnan, így van, biztos. A lapáttal megüthették, vagy ez autó. Neki. Autó. Azért macskát lapáttal eltalálni, aki így eltalálja, az ügyes. Szelit, nem simán. Az ügyes. Szelit, tehát oda tudják hívni. Átadom. Szerintem Jó, hordozóval együtt. Jó, és akkor bekötitek neki a... Közlekedni tud? Tehát megy. Megy, így van.